reggelt, jó napot és jó estét mindenkinek! A mai órán a jövő időt fogjuk folytatni, méghozzá jövő idejű szerkezetekkel, és ebből 4 darabot hoztam, amik hát nem feltétlenül szokták mindegyiket tanítani egyébként az iskolában, meg nem feltétlenül szoktam minden nap használni őket, de úgy gondoltam, hogy ez a 4, amit úgy egy párszor hallottam, és én személy szerint szeretem őket használni, úgyhogy lehet, hogy nektek is tetszeni fog. Meg így egyébként, ha más nem, akkor legalább válogathattok belőle, hogy melyik tetszik nektek, melyik jön be. De nézzük is, amit nézni fogunk, az a Be Going To Do, ez a leggyakoribb, ezt lehet jelen idejű formában és múlt idejű formában is használni, még akkor is, hogy a jövőre vonatkozik. Tudom, hogy ez most belekeveredhető, vagy bele tudsz keveredni, nem tudok fogalmazni. De majd elmagyarázom nagyjából, hogy hogyan fog kinézni a fordítás, és nagyon egyszerű lesz használni. Ez az, amit egyébként jelen idejű formában szoktak az iskolában is tanítani, de szerintem azt, ahogy magyarázzák, nem feltétlenül a legjobb, jó? Azt mondja, hogy a következő szerkezet a Be Up To Do Something, erre majd hozok egy Harry Potteres idézetet, hogyha szeretitek Harry Pottert, úgyhogy meg fog maradni. Aztán Be Just About To Do, vagy Be About To Do, ez ugyanaz. Ezt ugyanúgy, mint az Up To Do-t, hasonló jelentéssel bír, azt tudnám mondani. És a 4. szerkezet, aminek megint 2 formája van, a Be Planning On Doing, vagy a Be Planning To Do szerkezet, jó? Mind a 4 szerkezet egy olyan szerkezet, amelyet többnyire feltételes jövő időben, vagy jövő időre szoktunk használni, és mindegyik egy olyan cselekvést fog leírni, ami már át van gondolva, és van egy szándékunk arra, hogy valamit csináljunk, viszont nem feltétlenül terveztük be. Jó? Tehát, hogy teszem azt, én akarok valamit csinálni, de ettől függetlenül én nem tettem meg az összes lépést arra, hogy akkor valójában ez mégis történjen, csak szimplán pusztán, hogy gondolkodok rajta, hogy hát azt tervezgetem, hogy. És valójában az utolsó szerkezet, ez a Planning On Doing, vagy Planning To Do, ez szó szerint azt mondja, hogy azt tervezem, hogy. Jó? És mindegyik szerkezet nagyjából ugyanezt fogja jelenteni, jó? Hogy van egy szándékom arra, hogy valamit csináljak, úgy tervezgetem, meg minden, de még nincsen élesbe az egész. Tehát, hogy még nem 100% hogy ez meg fog történni, ez olyan, amikor azt mondom, hogy igen, holnap kimosom az összes ruhámat. Aha. Ja. Nem marad szennyes egy pici se. Vagy igen, holnap bevásárolok. Aha. Ja, kéne venni kaját. Nem fog megint pizzát rendelni. És társaik, jó? Tehát mindenki tudja, hogy vannak olyan dolgok, amit tudjuk, hogy meg kéne csinálni, és valóban itt van a fejünkben, hogy tök jó lenne, hogyha végre meg lenne és kész lenne. De hogy valóban megcsináljuk hát, az kérdéses. Attól függ, milyen napunk van, ugye? Nézzük akkor az első szerkezet, amivel fogunk foglalkozni, így sorba fogok haladni, hogy ezzel felsoroltam egyébként. Tehát a Be Going To Do-val fogunk kezdeni, nyilvánvalóan azért, mert ez a leggyakoribb. Ahogy mondtam, ez az, amit iskolában is tanítanak, úgyhogy valószínűleg már találkoztál vele. Ezt lehet egyszerű múlttal és egyszerű jelennel is használni. Ez úgy fog kinézni, hogy a be helyére a létige adott idejű ragozott formáját fogjuk tenni. Tehát például a jelen időben a be helyére tesszük azt, hogy am, is vagy are, múlt időben pedig azt, hogy was vagy were. És ezzel fogunk dolgozni. Tehát például, ha tagadunk, akkor az am, is, are-hoz vagy a was, were-höz rakjuk hozzá a not-ot, amit már tudtok, hogyan kell használni. Ha kérdezünk, az am, is, are vagy a was, were fogjuk a mondat legelejére rakni. Ezt is már ismeritek. A going to az marad így, ahogy van, a do helyére pedig bármilyen olyan igét fogunk berakni, amit használni akarunk valójában, és a lényeg az, hogy a do már jelöli is, így ahogy van, szótári formában kell berakni, mert ugye tudjuk, hogy a to után minden ige csak szótári formában állhat. Jó? Nézzük egyszerű, kijelentő példamondatokat. Először a jelen idejű ragozott létigével fogom kezdeni. Tehát például look at the sky, it's going to rain, vagy it is going to rain, ez egy és ugyanaz, annyi, hogy egyben mondtam az it-et, az is-zel, tehát it's going to rain, ez azt jelenti, hogy nézd az égre, esni fog.
tehát egyértelműen látom, hogy hát kezd beborulni, kicsit szürkül az idő, nem 100% hogy esni fog, de elég valószínű. Ezért tudom ezzel mondani. Hogyha a létige tehát sima jelenidejű formában van, tehát M, is vagy R, akkor egyszerűen úgy fordítom, mint hogyha jövő idő lenne, mint hogyha villas mondat lenne, egy és ugyanaz. Tehát nézz az égre, esni fog. Még egy mondat, they are going to travel to Canada this year, but they haven't bought the tickets yet. Tehát el fognak utazni Kanadába idén, de még nem vették meg a jegyeket. Nagyon egyszerű a fordítása. Nézzük múlt időbe. She was going to put her son to bed when I rang her. Bad timing. Tehát itt múlt időben használtam a létigét, nem azt mondtam, hogy is, hanem azt, hogy was, mert ugye az lenne a múlt idejű párja az isnek, és ezt úgy fogom fordítani, hogy éppen azon volt, hogy berakja a kisfiát az ágyba, tehát elaltassa a kisfiát, amikor megcsörgettem, tehát telefonon felhívtam, rossz időzítés. Nagyon gyakori ezeknél a mondatoknál, hogyha ezt a szerkezetet múlt időbe rakom be, hogy arról beszélek, hogy valami a múltban éppen csak történt volna, amikor valami megállította azt a cselekvést. Tehát ebben az esetben a hölgyemény a kisfiát szerette volna elaltatni, amikor megszólaltattam a telefonját. Nyilvánvaló, hogy a kisgyerek akkor nem fog aludni, hogyha nagyon hangosan csöng egy telefon, meg fog ijedni, kiesik abból a nem tudom, álmos állapotból, valószínűleg nem fog könnyen bealudni. Jó, nézzük a következőt, ami hasonló, megint csak ugyanerre példamondat. I was going to do it, but then I realized that I don't want to. Éppen azon voltam, hogy megcsináljam, de aztán rájöttem, hogy semmi kedvem hozzá, nem akarom. Ja. Nagyon egyszerű, szerintem. Nézzük akkor jelen időben és múlt időben tagadó mondatok. I am preparing for the exam, I think it isn't going to be easy. Éppen a vizsgára készülök, szerintem nem lesz könnyű. I am sure that it isn't going to snow, it's not winter yet. Biztos vagyok benne, hogy nem fog havazni, nincs, vagy nem tél van még, vagy hogy mondja ezt magyarul? Még nem tél van? Ja, azt hiszem. Mindegy. Magyarul ki lehet javítani odalent egyébként. I wasn't going to visit her while she is on her maternity leave. I don't like kids. Nem terveztem, ezt talán úgy folytanom leginkább, hogy nem terveztem meglátogatni őt, mi alatt szülési szabadságom van, nem szeretem a kölyköket. You weren't going to clean up, I know, don't lie. Nem. Te nem terveztél kitakarítani, biztos vagyok benne, vagy tudom. Ne hazudj. Ennyire egyszerű. A don't lie az ugye egy felszólító szerkezet, ezt egyébként majd fogjuk tanulni. Mindenképpen még ebben a lejátszási listában lesz benne, de valamikor később. Jó, tehát az alapfokhoz tartozik a felszólító, viszont nem tudom, egy pár óra múlva. Nem tudom pontosan mikor jön. Nézzük kérdő feladatok. Ups. Azt mondja kérdőfeladatok, kérdőmondatok. Is he going to travel to Japan? Japánba fog utazni. Is he going to go by bus? Busszal fog menni. By bus az azt jelenti, hogy busszal. Azt mondja, hogy by car, go by car, kocsival menni. Go by bicycle, biciklivel menni. Jó? Tehát a by-t kell használni, nem videt. Ez nagyon fontos, tehát minden közlekedési eszköz előtt, hogyha a közlekedési eszközzel utazol vagy mész valahova, akkor mindig a by-t kell a közlekedési eszköz előtt használni, nem a videt. Hiába, hogy a vid azt jelenti, hogy volvel. Ja? Were you going to ask her out? Azon gondolkoztál, hogy elhívod randizni? Mondjuk ezt így fordítottam volna, vagy esetleg úgy, hogy azon voltál, hogy elhívod randizni? Was she going to say no? Azon volt, hogy nemet mondjon? Vagy azon gondolkozott, hogy nemet mondjon? Azt tervezte, hogy nemet mondjon? Ilyesmik. Nézzük, tagadva kérdőbe, aren't we going to order some food tonight? Nem fogunk némi kaját rendelni ma este? Isn't he going to successfully graduate next month? Nem fog sikeresen levizsgázni vagy leérettségizni következő hónapban. A graduate azt lehet arra érteni, hogy leérettségizni, mint ugye
középiskolából, viszont a graduate-et használják arra is, hogy lediplomázni, levizsgázni, tehát teljesen mindegy, amikor egy végső vizsgát végzel valamilyen iskolai, hát nem tudom, hogyan mondják ezt, szint esetén, akkor az mindig graduate lesz tulajdonképpen. Nézzük, wasn't he going to call her? Nem azon volt, hogy felhívja. Weren't they going to get a massage? Nem azon gondolkoztak, hogy elmenjenek egy masszázsra, mondjuk úgy. Nézzük, következő szerkezet, be up to do. Erre mondtam, hogy ebből Harry Potteres idézetet fogok hozni, és ez pedig az, hogy I am up to no good. Ez azt jelenti, hogy rosszban sántikálok, így fordították le, de szó szerint valami olyasmit jelentene, hogy semmilyen jón sem vagyok, tehát nagyon rosszul hangzik szó szerint, úgyhogy maradjunk abból, hogy rosszban sántikálok. De ez a szerkezet, úgyhogy Harry Potter fan vagy, akkor valószínűleg ez meg fog maradni. Az up to do, illetve a következő is, a be just about to do, vagy about to do, az azt jelenti, hogy éppen valamin vagy valamin gondolkozol, hogy akkor most éppen azon nyomban meg fogom csinálni. Tehát már van némi motivációt rá, de azért éppen még nem csinálod. Tehát például, hogyha én éppen enni készülök, mert éhes vagyok, de még nem álltam fel, mert nem tudom, valami egyéb dolgot csináltam, és úgy döntöttem, hogy még lusta vagyok felállni ahhoz, hogy akkor valóban étkezzek is, akkor ezt tudnám használni. Nézzük példamondatokat. Ja igen, majdnem elfelejtettem, itt megint a be helyet fogom használni, és egyébként az összes szerkezetben ugyanígy lesz, hogy a be helyére rakok be a létigének valamilyen igejétejű ragozott alakját. Innentől lefele már kifejezettem, vagy innentől tovább, hogyan mondom. Ettől kezdve a videóban már csak a jelenidejű ragozott formáját fogjuk használni a létigének, ha jól emlékszem, de majd kijavítom magamat, hogyha nem. Tehát ebben az esetben mindenképpen csak jelenidőt fogunk használni, tehát például what are you up to, az azt jelenti, hogy mit csinálsz, mint gondolkodsz, mit akarsz csinálni. Are you up to have lunch together? Mit szólsz ahhoz, hogy mondjuk együtt ebédeljünk. És when are you up to talk to me again? Mikor szándékozol újra beszélgetni velem? A másik, amit érdemes ennél és a következőn is megjegyezni, hogy tehát a be up to do és a be just about to do, vagy be about to do, ez mindegyik olyan szerkezet, ami azt jelenti, hogy valamire nyitott, vagy valamire valamit spontánul csinálsz, tehát valamire nyitott vagy, ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy akkor ezt most leterveztem, és ez valamilyen célom volt, mondjuk a tegnapi nappal, vagy bezárólag, tehát például amikor ugye én gondolkozok arra, hogy holnap mit akarok csinálni, akkor arra inkább azt mondanám, hogy be planning on doing, vagy be planning to do, vagy az, hogy be going to do. Az up to do és az about to do az egy olyan dolog, ami nem feltétlenül gondolkoztál, hogy akkor én most ezt meg fogom csinálni, csak éppen hirtelen jött egy ilyen hangulatot, hogy akkor na, én most ezt meg fogom csinálni. Például én most kitaláltam hirtelen, hogy letakarítom az ablakaimat. Múlt héten volt éppen egy ilyen indítatásom, hogy én akkor most ablakot fogok takarítani, hogy miért, ezt ne kérdezz meg. Vagy hát akkor én most kiporszívozok, és a többi. Az a tipikus jelenet, ha nem tervezted be, az csak úgy hirtelen jött egy ilyen indítatásod, hogy na, akkor én most ezt meg fogom csinálni. Nézzük, tehát az ehhez hasonló szerkezet, a be just about to, vagy be about to szerkezet. Oké, ezt lehet múlt időben, tehát hazudtam az előbb, ezt lehet múlt időben is, csak elfelejtettem. Itt megint a létigét fogom majd variálni, ahogy eddig is. Tehát például I am just about to leave, why are you calling? Éppen azon vagyok, hogy elinduljak, miért hívsz. I was about to text her when she rang me. Éppen azon voltam, hogy üzenjek neki, amikor felhívott. Jó, tehát ennek a jelentése az egy és ugyanaz múlt időben, mint a going to-nál. Jó, tehát éppen azon voltam, hogy valamit csináljak, amikor valami más megszakította, vagy megállította azt a cselekvést. We are just about to take the bus, wait a few more minutes and we will be there. Éppen azon vagyunk, vagy éppen az történik, hogy felszállunk a buszra, mindjárt felszállunk a buszra, csak várj egy pár percet és ott leszünk. We were about to order pizza when the restaurant closed. Éppen azon voltunk, hogy
megrendeljük a pizzát, amikor bezárt az étterem. Jó, tehát a múlt időben valami megtörtént volna, ha csak nem valami más meg nem állította volna a cselekvést. A jelen időben pedig nagyon hasonlít az up to do-hoz, jó? Éppen azon vagyok, hogy valami történjen. Mindjárt meg fog történni, csak még kell az, hogy valóban nekiálljak és csináljam. Ja. És nézzük az utolsó szerkezetet, a be planning on doing, vagy be planning to do. Nem tudom miért ilyen nehéz ezt kimondani, de az. Itt megint csak a be-vel fogunk variálni, hogy egész eddig is. Ezt is lehet múlt időben használni, tehát tulajdonképpen totál butaságot beszéltem az előbb, de nem baj, előfordul. Nem tudom miért felejtettem el múlt időben. Még egy van tudtam, amit leírtam. Doksi. Jó, tehát a létigével fogunk variálni, vagy azt fogom mondani, hogy planning on doing, vagy azt, hogy planning to do. Nagyon fontos, hogy a kettőt össze kell venni. Nem lehet olyan nincs, hogy planning to doing, vagy planning on do. Jó? Vagy ez, vagy az. I am planning on moving out and buying a house. Azt tervezem, hogy kimozdulok, és nem kimozdulok, kiköltözök, és veszek egy házat. She is planning to get car insurance since she has just bought a car. Nem tudom, valamiért megállt az agyam működése. Azt tervezi, hogy beszerez egy autóbiztosítást, mert csak most vett egy autót. We were planning on trying out the restaurant, but we haven't had time yet. Azt tervezgettük, hogy kipróbáljuk azt az éttermet, de még nem volt eddig időnk. A haven't had time az egy befejezett jelen idejű szerkezet, az középszintű szerkezetek között lesz, egy középszintű anyagban. Ez majd egy másik lejátszási lista lesz, egyelőre nem létezik. Attól függ, mikor nézed ezt a videót nyilvánvalóan. They were planning to take a course on self-defense, but they got busy with their work. Azt tervezgették, hogy részt vesznek egy önvédelmi kurzuson, de hirtelen, vagy hát nincs benne, hogy hirtelen, de nagyon elfoglaltá váltak a munkájuk miatt. Jó, tehát mint mondtam, akkor ezt is lehet múlt időben tenni, meg jelen időben is. Ha jelen idő, akkor úgy fogjuk tenni, hogyha feltételes jövő idő lenne a múlt idő, akkor szimplán pusztán, hogy azt tervezgették, hogy jó. Tehát ez szerintem a legegyszerűbb szerkezet a 4 közül, szimplán pusztán azért, mert szó szerint benne van az, hogy plan, ami azt jelenti, hogy tervezni. Jó, és ezt magyarul is tudjuk így használni, úgyhogy emiatt nagyon egyszerű. Ezek lettek volna az egyszerű jövőidős szerkezetek, amiket én szoktam használni. Szerintem érdemes megtanulni őket. Jövő órán a folyamatos jövőidővel fogunk foglalkozni, és akkor a jövőidő az ennyi is volt. Jövő hétig mindenkinek nagyon jó tanulást, nagyon jó pihenést kívánok,